pedig Duckó, és itt van meg velünk. Botond. És van fahékhívás. Yes. Őrölt fahékhívás, azt el ne felejtsük. Miért egész folyót, akkor szerintem marad. Miért te őrölted? Nem, csak úgy. Nekem ennyi bőven elég lesz. Na jó. Van. És akkor én jövök. Distraction. Respect, Duckó. Tessék, itt van. Botonnak jut a kiskanál, mert még kisgyerek. Mit csinál? De homeless! 60 forintért és kiöntött. Szégyeld magad. Homeless gyerek! Na. Tiszta fahéj lettem. Na se baj, majd kilakul. Na nézzük. Na, 1, 2, 3. Jaj, mi az gyerek? Alja meg a kapést. Na. Szólj. Nem ennyi. Olyan. Itt van, Adrián kell. Kell Adrián. Nekem van Semmi, vagy. menj, na innen. Beakadt a torkom. Szarember! Menj már hátrébb. Tudod, könnyet a szeme. Te próbáljátok ki otthon. De kipróbálom otthon. Nekem megakadt a torkomon és nem tudtam. Jézus Mária. Soha többet nem eszek fahért. Na jó, még egyszer. Hülye haj! Nem áll. Melyik volt az én kanalom? Nem tudom. Még egyszer. Halad. Van még pia? Homeless gyerek, te ne az adrenalidodat. Apját vedd! Ja. Szöntök. Jó, ez már kicsit kisebb. Volt ide apját? Egy. Kettő. Három. Jaj vagy. De nem a velem egy sziklat, köcsög ember! Megvan ide! No, nem kapol többet. Ez jó volt. Hülyek a köpés, miért videózod? Mert itt sokkal élvezetesebb. Ki lehet szívezni az Adrián kockansa. Fú, bazzeg. Életre megutáltam a fahéjat. Az biztos. Én is. Atyám. Etanolparti. Holnap hozok fahéjat, kikérlek olyan szombat. Kussoljál már! Akkor hétfőn. Fúj! Duckó, nekem van itt még. Fizettem érte a kódot. 3,25. Na, Olcsó, mint a Pennybe. ez lett volna a Cinnamon Challenge. 3,90. Cinnamon, mi a rá? Ezért, amiért ezt kétszer is megcsináltam. Oscar díjat kapsz, Ili Adrián. Köszönjük az 5 percőséget Balázsnak. Én alig voltam. De ki voltál? Kecske! De ókusan csinálja a dolgokat. Na, Különben otthon voltam, ő pedig Laci. Duckó. Duckó. Sziasztok! Iratkozzatok fel! Ó,